Üdvözöllek! Miről fog szólni 2026 szerintem? Nevem Geréb Róbert, és a legutóbbi videómban visszatekintettünk 2025-re, mi történt az AI berkein belül, milyen fontos események voltak, milyen új AI eszközök jelentek meg, illetve jogilag mi történt az AI-jal, mert azon vagyunk, hogy felzárkózzunk jogilag is ehhez a hatalmas, gyakorlatilag ipari forradalomhoz. Az már nem kérdés egyébként, hogy az AI az 2026-ban még nagyobb teret fog hódítani. Én azt gondolom, hogy mint minden új technológia, egy kicsit úgy elszabadul, picit káoszt okoz a világban, picit az emberek nem tudják hova tenni ezt az egész dolgot, főleg a hétköznapi emberek, akik nem nagyon ássák bele magukat ebbe. Most viszont azt látom, hogy az AI próbálja megtalálni a saját jól meghatározott, célzott útjait az emberek milliói fele, vagy akár milliárdjai fele. Ez lesz az az év, amikor egy picit letisztul ez az egész AI dolog, és különböző specializált irányokba fog elindulni az AI fejlesztés, lesznek nyilván marginális fejlesztések is. Pár éve az emberek még nem tudták, hogy mire használják a ChatGPT-t, manapság meg konkrét célokkal keresik meg, és úgy látszik, hogy az OpenAI is abba az irányba próbálja fejleszteni a chatjét, hogy különböző speciális igényeket tudjon kielégíteni. Mégis én azt gondolom, hogy 2026 az egészségügyben fog nagy változásokat hozni, illetve a robotikában. Idén történt meg ugyanis az, hogy egymás után jelentette be a három legnagyobb AI-jal foglalkozó cég, konkrétan a ChatGPT, vagyis az OpenAI, a Claude és az Amazon a saját egészségügyi alkalmazásaikat. Az elsőt úgy hívják, hogy ChatGPT Help, a másodikat úgy, hogy Claude Healthcare, és a harmadikat úgy, hogy Amazon One Health. Mindhárom platform azt ígéri nekünk, hogy segít abban, hogy jobban eligazodjunk az orvosi ellátásokban, az orvosi papírokban, különböző tanácsokat próbálnak adni. Például a ChatGPT Health az elég óvatosan fogalmaz, ők például inkább azt mondják, hogy az egészség fenntartásában próbál segíteni ez a chatbot, és különböző egészségügyi adatokat is képes beszinkronizálni, például a Apple egészségügyi adatait, vagy a MyFitnessPal egészségügyi adatait, és ez alapján próbál neked segíteni abban, hogy hogyan maradj egészségesebb, illetve mindhárom alkalmazás sokat tud segíteni abban, hogy különböző orvosi diagnózisokat, orvosi látleleteket, stb. Jobban megértsünk, és azok alapján akár tanácsot is tudnak adni, hogy mit változtassunk, vagy mit tegyünk ahhoz, hogy az egészségünket visszaszerezzük, vagy az egészségünket fent tudjuk tartani. Ugyanakkor mindhárom alkalmazás erősen fókuszál arra a feladatra, hogy hogyan lehet a kritikus helyzeteket kezelni. Tehát, hogyha nekem olyan tüneteim vannak, amelyek nem tűnnek súlyosnak, könnyen megmondhatja az AI, hogy ezzel nagyon gyorsan orvoshoz kell fordulni, mert valami súlyos betegségnek a tünetei. És egyébként nagyon érdekes, hogy amikor egy orvos nem vesz észre bizonyos tünet együtteseket, addig az AI egy hatalmas adatbázisban keresgélve sokkal gyorsabban kiszúrhat egy olyan lappangó betegséget, ami súlyos kimenetelű is lehet. A Cloud for Healthcare pedig egy akkora extrával rendelkezik, ami szerintem másik kettő félé emeli, az, hogy képes csatlakozni a PubMed kutatásaihoz, tehát a legújabb kutatási eredményeket is figyelembe tudja venni, amikor téged diagnosztizál. Az Amazon One Medical pedig abban erős tulajdonképpen, hogy olyan orvosokkal, konkrét orvosokkal tud összekötni, akik 0-24-ben tudnak neked segíteni, akár videócseten keresztül is. Tehát megpróbál neked az AI segíteni, és hogyha egy olyan pontra eljutok, akkor össze fog téged kötni egy orvossal. Emellett mindhárom platform természetesen ígéri, hogy nem fogja az AI modelljeit a te személyes adataiddal betanítani, és a Claude for Healthcare és az Amazon One Medical tagja ugyanakkor a HIPAA törvénykezésnek. A HIPAA egy olyan kezdeményezés, egy nagyon régi kezdeményezés egyébként, ami segíti az embereket abban, hogy a személyes adataikat meg tudják őrizni, hogy azok biztonságban legyenek, illetve a biztosítótársaságok és az egyszerű emberek közötti transzparenciát igyekszik fenntartani. A ChatGPT pedig, ahogy mondtam, gyakorlatilag azt próbálja, hogy a te személyes egészségügyi adataiddal, amit máshonnan nyer ki,
azok alapján próbáljon felállítani egy diagnosztikát neked, illetve wellness programokat képes írni, étrend programokat képes írni, szóval ők inkább afele mennek, hogy egészségmegőrzés, míg a másik kettő a konkrét vénykezelések, meg ilyesmik be tudnak neked segíteni. Szóval ez lesz szerintem 2026 legnagyobb duranása, emellett természetesen a videogeneráló AI-ok is fognak fejlődni, és sok más AI. A robotoknak egy külön videót fogok szánni, és az egészségügy lesz 2026-ban, ami gyökeres átalakuláson megy át, és kíváncsi vagyok, hogy a meglévő egészségügy ezt hogy fogja lekezelni, úgy emberileg, mint jogilag. Emellett szeretném kihangsúlyozni, hogy én nem csak olyan vagyok, aki beszél róla, hanem aki konkrétan csinálja is ezeket a dolgokat, úgyhogy ha bármilyen olyan egyedi megoldásra lenne szükséged a cégen belül, amit AI-jal fel tudunk gyorsítani, vagy olyan problémáid vannak, amelyeket AI-jal ki lehet küszöbölni, akkor keresd bátran. A legújabb projektünk egyébként az aijack.info, ahova az általunk legjobban kedvelt jó pár száz eszközt válogattuk össze, és ott szemantikusan tudsz keresni, tehát beírod, hogy mi neked a problémád, vagy milyen szakterületen dolgozol, és az oldal neked ki fog dobni különböző találatokat, hogy milyen AI eszközöket tudsz használni a szakmádban. Szóval ne felejtsd el, hogyha egyedi AI megoldások kellenek, szoftveres megoldások, akkor megtalálsz minket. Keresd fel a www.geribrobert.com-ot, és ott megkapod minden elérhetőségünket, és találkozunk a következő videóban. Növekedjünk együtt!